Szóval sziasztok! Hát ez az új forma, nem tudom, hogy fog sikerülni, mert igazából ma kedd van, és szombaton néztem ezt a filmet. Vivikének itt volt a barátnője, és volt egy jó kis másfél órám, amikor egy kicsit így csendesen el tudtam vonulni. Úgyhogy azóta eltelt 3 nap, úgyhogy gyorsan kellett választanom egy filmet, mert ugye áprilisban nulla filmet néztem, és akkor ezt választottam, aminek az a címe, a Netflixen található, hogy A szomszéd fiú. 2015-ös film, 1 óra 30 perces, 16 pluszos, és azért választottam ezt, mert Jennifer Lopez a főszereplő, és én még őt nem láttam egyik filmben sem. Felolvasom, miről szól. Egy nemrégiben szinglivé lett anyuka viharos viszonyba keveredik a tínédzser fia barátjával, és ez a rossz ötlet idővel veszélyes fordulatot vesz. Megmondom őszintén, hogy nekem ez a film nem tetszett. Először is azért, mert szerintem baromi nagy volt a különbség a nő és a férfi között, illetve hát férfinek enyhén szóval sem nem neveznék egy 20 éves kölyköt, de hogy egy 20 éves fiúról van szó. A másik pedig, hogy lehetett tudni, hogy miről fog szólni, ugyanis általában ezek a filmek vagy arról szólnak, hogy szerelmesek lesznek egymásba, vagy pedig jön a bonyodalom, és itt a második jött, ugye ez egy egyszeri megcsalásos dolog volt, de kiderül, illetve nem is az, hogy kiderül, hanem az, hogy lesznek következményei. A fiú bekattan, és volt már egy ilyen hasonló film, amit néztem, úgyhogy kb. Így az első nagyobb jelenet után lehetett tudni, hogy mi várható, de természetesen kíváncsi voltam a végére, és végignéztem. Ajánlom mindenkinek. Na hát sziasztok itt ebbe a filmajánlós részben. Jövök most egy kis betekintéssel, méghozzá Szilvia ajánlott nekem egy sorozatot, aminek az a címe, hogy Kamu Profil. Mikor láttam, hogy 10 részes, akkor így úgy voltam, hogy jaj, nem akarok belekezdeni most semmibe. De aztán tegnap, hogy nézegettem, hogy mit nézek, filmet, stb. Úgy voltam, hogy inkább megnézek egy fél órát, mint most leüljek megnézni egy másfél órás filmet. És hát én kis naív, nem gondoltam, hogy ennyire beszippant ez a sorozat. Netflixen találjátok, egy spanyol sorozat, annyi, hogy nincsen szinkronizálva még most jelenleg, tehát magyar felirattal nézem, és Szilvia, aki ajánlott, írta, hogy olyan, mint a Vágyak és valóság, és valóban ez egy szerelmi, szálas, erotikus történet, de ezen is túlmegy, teli csavarral. Szinte minden részben van egy csavar a végén, a neve pedig, ha nem mondtam volna, Kamu Profil, és már az első részben, az első rész végén kiderül igazából, hogy valami nem stimmel ezzel a fickóval, mert hogy a Tinderen megismerkedik egy csajjal, minden klaffol, for köztük a kémia, a faszi iszonyat jóképű, pénze is van, a csaj is, egymásba szeretnek, és a végén kiderül, hogy valami rejtegetni valója van, és hát olyan dolog, tényleg már az ember így belegondol, hogy mit rejtegethet egy ilyen jóképű férfi, mi gondja lehet, miért nem akar találkozni utána ezzel a csajjal, mert hogy másik országban laknak, és annyira pofon egyszerű a válasz, amire nem is gondolnátok, de hogy tényleg rengeteg ilyen férfi él a mai világban. Úgyhogy ezt néztem, és hát annyira jól sikerült az első 5 rész, hogy 5 részt megnéztem. Egyébként ezek félórásak, szóval nem is olyan hosszúak, és nyilván ez olyan, hogy ezt nem tudok mellette más csinálni, mert hogy olvasni kell, tehát nem lehet közben teregetni, nem lehet közben hajtogatni, főzni, mert oda kell figyelni. Ma is így fogom folytatni, ebéd közben nézek még, van itt egy 20 perc a 6. részből, amit már tegnap este elkezdtem, és eddig azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon-nagyon szuper. Amúgy is szeretem ezeket a spanyol sorozatokat, mert teli van érzelemmel és fordulattal, úgyhogy köszönöm az ajánlást, és egyelőre én is azt mondom, hogy nagyon-nagyon szuper. Kíváncsi vagyok, hogy mi sül ki ebből a kapcsolatból, hogy együtt maradnak-e vagy sem, és most elmondhatnám itt, hogy milyen fordulatok vannak benne, de nem teszem, annyit mondok, hogy ajánlom, és ha vége ennek a pár résznek, valószínűleg 1-2 napon belül ledarálom, akkor jövök egy újabb kis update-tel. És egy gondolat most így eszembe jutott filmnézés közben, hogy nyilván itt ilyen megcsalásos dolog van. Szóval számomra ezek a filmek mindig ilyen elgondolkodtatóak. Össze vagyok zavarodva, hogy igazából most kinek szurkolok itt a filmben, hogy ők jöjjenek össze. Na hát sziasztok! Másnap van, és befejeztem ezt a Kamu Profil sorozatot. 20 perc volt még belőle, és hát igen, a csavarok, azok csak jönnek, de hogy gondoltam én, hogy valami lesz az utolsó részben, és gondoltam is, hogy mit raknak bele, és az volt benne, úgyhogy már a végén annyi csavar volt, vagyis így a film közben, hogy a végére már az a nagy csavar nem okozott úgymond meglepetést,
és nagyon-nagyon tetszett. A vége viszont nem az volt, amire számítottam, úgyhogy ajánlom nektek, nézzétek meg. Jó kis film volt, köszönöm, vagyis jó kis sorozat, úgyhogy köszönöm, hogy ajánlott a Szilvia nekem. Sziasztok mindenkinek! Ma május 13-a hétfő van, és tegnap vasárnap néztem egy filmet, úgyhogy még így frissen el szeretném nektek mondani, hogy milyen volt. A címe pedig az, hogy Emberrablás Clevelandben. A Netflixen találjátok, 1,5 órás és 16 pluszos. Igaz történet alapján készült, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy ha bejött nektek az ilyen Natasha kampusos, rablós, bezárós film, akkor ez is nagyon tetszeni fog. Ennek ellenére, hogy berakom ide, hogy a végét már végig sírtam, annyira letargikus volt, és érzelmileg annyira áthatott az egész. Rengeteg kérdés merült fel bennem a film nézése kapcsán. Az alapsztorink igazából az, hogy egy éppen felnőtt lányt, ugye egy éppen 21 évet töltött lányt rabol el egy férfi, és évekig, pontosabban, ha jól emlékszem, 12 évig tartja fogva, 12 évet vesz el az életéből, és hogy mi lett volna akkor, hogyha valaki észreveszi, hogy őt ott fogva tartják. A sztori egyébként nem csak ennyi, mert a sztorit az is nehezíti, hogy olyan lehetetlen helyzetbe rabolták el, amire igazából így nem is gondolnál. Most nem tudom, hogy ledőljem a poént, de a lényeg, hogy egy ismerőse rabolt el, és még csak nem is kellett elrabolni, egy tök egyszerű szlogennel csábította be a házába, méghozzá azzal, hogy vannak kiskutyái, és hogy nézze meg. Ez a lány nagyon naív volt, hozzáteszem, egy 4 éves kisfiúnak az édesanyja volt, és pont azon a napon kért segítséget ettől az elrablójától, amikor neki a gyámhivatalnál kellett időpontra menni, különben elveszik a gyermekét. Tehát ezt az egész történetet még ez is súlyosbította, hogy egy ilyen ember miatt elveszítette a fiát. A film végén majd kiderül, hogy mi lett a gyermek sorsa, illetve az elmúlt 12 évet láthatjuk egy szobában, mert konkrétan egy szobában élte le ez a lány, rengeteg bántalmazást kapott, éheztetést, megaláztatást, tulajdonképpen teljesen el volt szakítva a külvilágtól. Ennek ellenére ez a férfi senkinek nem volt gyanús, és itt felmerült bennem a gondolat, hogy lehet az, hogy 12 éven át ott van valakinek a házába bezárva, még csak nem is egy pincében, hanem egy emeleti lakásban, egy emeleti szobában, bocsánat. Viszont annak idején, amikor bezárta ezt a nőt, nyilván megcsinálta úgy, hogy ne lássanak be, betömte a száját mindig, és stb. Egyrésztről szexuálisan bántalmazta folyamatosan, másrésztről éheztette, szóval a nő soha nem adta fel a reményt, minden évben kiírta a falra, hogy hány éves most a gyermeke. Szóval nagyon-nagyon pörögtek az események, közben 2 új lány is érkezett ebbe a házba, akiket ugyanúgy elrabolt ez a fickó, de hogy itt senkinek nem tűnt fel a környéken, hogy valami itt nincs rendben, hogy ez egy ilyen sorozat fogvatartó lehet. Közben az egyik lány gyereket is szült ennek a férfinak, aki már a filmben 10 éves kislány volt tulajdonképpen, és egy tök váratlan dolog történt, egy csoda a film végén. Ezt nézzétek meg, ezt a részét nem szeretném elmondani. Tehát ezt átélni egy gyereknek, hogy te eltűnsz, tudod, és nem keresnek sehol, ez borzasztó rossz lehet. Talán annyi szerencséje volt ennek a lánynak, hogy még 2 elrabolt, mert hogy legalább volt egy kis társasága. Tudom, ez így csúnyán hangzik, de hogy egymásnak adtak erőt ezek a nők és lányok. És ilyenkor belegondolok, mikor megnézek egy ilyen filmet, hogy azért itt nem csak a gyerekek vannak veszélyben a mai világban, és hát nagyon-nagyon tetszett, mert nagyon-nagyon sokat lehet belőle tanulni, tehát, hogy mindig azt hallod, hogy ne állj szóba idegenekkel, de hogy nem idegen volt, nem. És nagyon-nagyon figyelni kell, mert egyébként egy iskolai buszsofőr volt, tehát, hogy folyamatosan gyerekek közt volt és dolgozott az elrabló, és mégse gondolta senki, tehát pedig ez egy nagyon beteg ember volt. És amit még akartam mondani, hogy nagyon tetszett ez a film, nagyon ajánlom. A film után természetesen rákerestem az eredeti bűntényre, és
abszolút hiteles volt a film, hiszen a ház, a szoba, a szereplők ugyanúgy néztek ki, mint a való életben, és biztos érdekel titeket, hogy mi történt azóta ezzel a fickóval. Természetesen börtönbüntetésre ítélték, életfogytiglanra, és még erős felügyelet mellett is 1 hónap után öngyilkos lett a cellájában, úgyhogy ajánlom mindenkinek, ha lesz még valami film, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Hát sziasztok mindenkinek! Itt vagyok egy újabb film beszámolóval, amit a hétvégén néztem meg, volt egy jó pár órám, Vivike nem volt itthon, és Marci sem. Egy szabad délutánom, na nézzük. A film címe pedig nem más, mint a Csábítás. A Netflixen találjátok, 2017-es a film, 1 óra 33 perc, és nagyon-nagyon jó színészek vannak benne, például Colin Farrell, Nicole Kidman, Kristen Dunst és stb. A műfaja dráma, thriller, és ez egy kosztümös film, azaz ilyen korhű ruhákban vannak, az 1800-as években játszódik a polgárháború idején, és akkor olvasom, hogy miről szól. A polgárháború alatt egy sebesült szövetségi katona déli lányiskolában talál menedéket, ő lesz Colin Farrell, felkavarva a hely nyugalmát és kiélezve a szexuális feszültségeket. Annyit írtam fel ide magamnak, hogy ez nem az, aminek látszik. Tehát a cím alapján azt gondoltam, hogy ez egy ilyen kosztümös, hát ilyen jó kis film lesz. De hogy teljesen elment más irányba, viszont így is nagyon tetszett. Szóval éppen egy kislánnyal indul az egész történet, aki gombát szed és talál egy sebesült katonát, és azt tudni kell, hogy ez a katona ugye az ellenséges területről származik, megsajnálják, beviszik ebbe a lány otthonba, ahol több nővel, lánnyal összezárva van, épülget fel, megsebesült, és hát ezekben a lányokban ez a férfi, hogy megérkezett, más érzéseket vált ki. Tehát az, ami évek óta el volt bennük folytva, kicsit a felszínre tör. Mindenki elkezd úgymond szép ruhákat hordani, illetve tetszelegni ennek a férfinak, akinek egyébként van is egy kedvenc hölgyemény a sok közül, azt nem mondom el, hogy ki. És na az a lényeg, hogy felépül, jól van meg minden, majd az egyik lány annyira szerelmes lesz belé, hogy a férfi megígéri, hogy átmegy hozzá éjszaka. A lány várja, de nem érkezik meg a férfi, mert egy másik lány szobájába köt ki. Kb. Ennyi volt ez az erotikus rész is benne, szóval ez nem az a film, ami erre épül. Ezért a lány dühös lesz, és a fickót lelöki a lépcsőn, aki annyira megsebesül, hogy amúgy is a gyógyulófélben lévő lábát le kell vágni. Levágják a lábát, a fickó pár nap múlva felébred és észreveszi, hogy nincs meg a fél lába, és hát gondolhatjátok, hogy milyen érzések vannak benne. Dürohamot kap, az addig kedves, odaadó, gondoskodó férfi egy állattá válik, és a lányokat elkezdi fenyegetni, és hát bántalmazni, valami olyasmi. Nagyon szomorú vége van a történetnek, azt nem mondom el, hogy mi. Tetszett, de nem nézném meg újra. Én Nicole Kidmant abszolút nem szeretem, mint színésznőt, meg úgy sem sehogyan, tehát én nem tudok vele úgy azonosulni. Nézzétek meg, ez ennyi volt most. Sziasztok, jelentem, hogy megnéztem a top filmet ebben a hónapban, ez pedig nem más, mint Ahol a folyami rákok énekelnek, a Netflixen található. 2 óra 5 perces, és egyébként könyv is készült már belőle. 16 pluszos, és az 5. legnépszerűbb film volt ma is, hát lehet, hogy nem látszik, de egy picit megrékhatott. Olvasom, hogy miről szól. Egy nőt, aki egyedül cseperedett fel a vad észak-karolinai mocsárban, azzal gyanúsítanak, hogy meggyilkolt egy jómódú fiatalembert, aki a közeli városban lakott. Hú, annyi mindent adott ez a történet, ez a sztori. Hát, hogy mondjam tömören ezt a történetet, mert ez egy nagyon-nagyon tág történet. Van benne szerelmi szál, dráma, abszolút nem az én vonalam egyébként ez a romantikus film, de hogy ez egy ilyen romantikus és egy kicsit olyan életrajzinak is gondolom a mocsáról szól, ahol egy kislány lakik gyerekkora óta egyedül. A filmből majd az is kiderül, hogy miért nincs vele az apja meg az anyja, ebben most nem megyek bele, és egyedül próbál túlélni ott, és mindent megcsinálni, hogy fenntartsa önmagát, és tudjon enni, stb. Folyamatosan alázzák, nem jár iskolába, és aztán felcseperedik, majd elérkezik az első szerelem, ami egy igaz szerelem is lesz. Aztán belekerül egy nagyon rossz kapcsolatba, és a film úgy indul igazából az elején, hogy ez a második kapcsolatból a srác halottan találják, és a lányra
próbálják fogni ezt az egészet, talán gyanúsítják ezzel. Nagyon-nagyon sok benne a megválaszolatlan kérdés, rengeteg mindent elmond ez a film. Nézzétek meg, én nem mondok el semmit, a végén kiderül, hogy mi lesz ezzel az üggyel, gyanúsítják-e, ha igen, és a végén az is kiderül, hogy ki ölte meg ezt a fiút. Nagyon tetszett, gyönyörű helyen volt, nagyon egyszerű, és ilyenkor ráébred az ember, hogy tehát itt is ugye a 60-as években játszódik, hogy nem volt még telefon, és legalábbis ilyen érzéseket dobott fel bennem, nem volt telefon, nem volt kütyű, és tényleg a semmi közepén is meg tudott élni. Na mindegy, ez a két fiú is, aki benne volt, hogy már annyira látszódott, hogy ki az, aki igazán szereti ezt a lányt, ki az, aki igaz szerelem. Ez ilyen igazi szerelmes film volt, nagyon-nagyon tetszett, nézzétek meg. A címet találó hozza azt, amit elvártam, sőt, annál sokkal-sokkal többet. Érdekes, úgyhogy 5/5, ez az eddigi legjobb alakítás volt, amit mostanában láttam.